Max három-tíz adat. Te se jutott el, Ádám, mi? Microphone activated. Jó, elvett a körömet. Az első kanyarban. Mi félszeg benne lett volna úgy legalább, de hát ez van. Hát nekem ebben három tized volt benne max, és ennyi. Microphone muted. Nem értem, hogy szarabb körülmények között, akkor hogy jöttem 51-8-at, úgyhogy tele volt hibával a köröm, tehát na mindegy. Olyan, mint a szarabb lenne a tapadás a pályának, mint akkor volt. Egyébként. Szerintem talán jobb amúgy. Mert 51-8 az nem volt azért, azért ott az utolsó kanyarba eldobtam 3 tizedet majdnem. Az 51-8 hát nekem is volt. Ott a Múlzán után a hosszú féktávnál kicsit túlcsúsztam most. Szerintem ilyen 51-2 lenne benne, vagy talán egy 50 vége, ha nagyon-nagyon összeraknám. Hát az túl hosszú ez a pálya. Ha, végül is egy kettő lett, úgyhogy... Rat. Ja, GG. GG, hát igen. Úgy szerintem alig lesz a bőröm, szóval nem menjetek sok messze. Ide húgyozok. Egy percre azért elmegyek. Szerintem most. Nem tud, mert menni kell körbe. Ja, de neked elvettem. Nem van már. Én mindjárt körbeérek, nem értem, ilyenkor simán átnyúlhatnám el. Ez a pól akkor élne sokat, hogyha egy 10 másodperccel a prototípusok után indulna. Szerintem így még nagyobb hátrány, mintha ilyen kategória 5-6-ról jönnénk. De ezért Gersák meg a Szabó Peti ezért megölik egymást. Körbeértem, lightosan. Hú, bazzag, azt nem hittem volna, hogy azért ez így meg lehet. Gyors elugrok én is, pipi meg ilyenek. Jó. Pipi kaki. Microphone muted. Microphone activated.
Nvidia Investor Program áll rendelkezésre. Azt most kihagyjuk. Hoppad. Szerintem ott van egy-két napja, csak basztam rá. Örültem, hogy élek, nem, hogy még Nvidia-t frissítünk. Na, mi a helyzet? Nem írt sem, mint hogy mikor indulunk. Elrajtoltunk. Azok, hol a kesztyűm? Ja, itt van. Hát végig várjuk ezt a 2 óra 45 perc. Igen? Hát akkor köszönöm szépen a nézőknek, hogy benéztek. Ja, még el sem indítottam a streamet, várjál. Na, mi nézőknek köszönt. Ja? Az lehet. Majd vicces lesz, akkor egymás kiütjük. Nem? Nem örülnék neki. Hát jó lenne, nem? De hát... Tudod, it's racing. Racha incident. It's racing. Na, a médium gumit ne felejtsétek. Hát elsőre teli tank kell, másodjára nem tudom, de szerintem az is teli tank lesz, mert... Na, ennyi, nem érünk rá. Hát jó lenne már menni. Stűdik a barátok közt. Ja, Forma 1, na. Not the on fire, ure. Aha. Speak English, smarta, speak English. Jó, most már jó. Start streaming. Are you ready? Yes. Error code 00, oké. Mindegy, mi streamelünk. Ja, csak ezért szar ez a Fiberon most digis eszköz, és lecsatlakozott a telefonom a routerről. Csak menet közben ne legyen gondot. Vezetékről eddig viszonylag stabil volt, inkább a wifi a szar egyébként. Na, kezdünk. Start streaming, jó. Tak GL, ez hogy tak. Na. Vagy na, azt jelenti a tak, hogy na. Ja, épp remélem lesz. Értettem. A GL-t megértem. Az meg, hú. Good luck. Good like, nem? Ja, az. Legyen FPS-em, ezt az egyet kérem játék. A youtuber fiú Goodlike. Ugye itt is várunk még másfél percet, nem én, ne? Ez meg smarta. Why you doing this? Please. 8 perces sövezetőkör, azt meg is vagyunk. Akkor közepes gumi. Ja. Féknyomás, hagynám 95-ön. Vagyom. Én már nem nyúlok semmi, ez már csak baj lesz belőle. Fúra sokat blokkoltam a gumit, lehet 94-en kéne. Hát, vagy menet közben hátrébb tudod egyeket. Menet közben lehet ezt állítani? Nem, hát a fékerőt, az elosztást. Ja, hát az oké. Okay. Minden hagyom így. Nem is nem megyek ki majd fél percnél, teszem ki a kocsit, nem melegedjen ott a rajtrácson. Hány GTA van? 27. Hát Ádám, ez sima top 10 neked. Hát no, nem baszom el. meg nem dobja a szeró. Hát jó lenne. Arrébb rúgtam a pedált a franc egye meg. Ezt meg már megoldom. Nagyon jó, most távol vagyok a pedáltól így. Ez nagyon jó lesz. Jó kis Le Mans indulás. Ja, még az a legjobb, oda kéne futni az autóz ilyen minigame-mel. Ezért lámpát ne felejtsétek, mert ez kötelező. Itt vannak járdon, ahogy nézem. Majd az egyenesbe beállítom a pedált. A felvezető lesz idő. Mehetünk? Ne, maradj a helyeden! Ja. Valaki nem értik ezt a Le Mans indulást, de kúr... Azt se látom, hogy hol vagyunk most. Ez a célegyenesbe így állított be, de ennek mi értelme van amúgy őszintén? Hát mert régen odafutottak a kocsihoz, ugye? Hát de... Na jó van. Azért mondom, nincsen minigame. Jaj, driving too slow. Jaj. Meg rossz ilyen állok, mert ezek a balfakocok elindultak. Ja, itt is van, aki sok elindult, nem? Olyan embert kell követnem, aki nincs is előttem konkrétan.
Na meg kettővel előtted van, azt írja ki. Nem tudom, érdem a safety car-ba rakni? A üzemanyagot úgy se kell spórolni elvileg. Nem tudom, szerinted? Hát néztem meg, hogy a 99 liter hogy jön ki. Hát így én sem, mert... Mindegy... Tele kell tankolni mindkettőnél szerintem, aztán kész. Én mennek ilyen lassan, most végig így lesz. Aha. Ó, nem már. Na, Péter Szabó. Megnézem, mennyi a limiter. 60. Aha, tényleg 60 lesz. Akkor jó van, fasza. Amúgy melyik oldalon lesz ő majd a rajtnál? Nekem azt írja, hogy a right line-t kövessem. Igen? Ja, nekem meg left, tehát akkor jó van. De meg azt írja, hogy Emilt kövessem a bal oldali sávba. Azt Emil jobb oldali sávba van, de oké. Okay. Hát Emilt nem érdeklik az ilyenek. Végül is. Én próbálom állítani. Szerintem kicsit... Az a baj, ha nagyon lemaradok, akkor meg megbüntet a játék. Mondjuk azt elvileg leveszik, de... nem tetszik ez nekem. Mondjuk minek melegítettek gumit, mikor még 20 perc minő körbejönünk. Jó, az a 44 fok. Jones az nem fog gumit cserélni szerintem, hogyha hardon van. Ki az, aki mögöttünk van? Aha. Na, de... El kell húzni tőle, az kész. Szóval annyit verjük rá szerintem, hogy... Kvalin adtam neki 1,8-at, vagy mennyit. Hát unalmas futamunk lesz lehet. Megint too slow, azt írja. Hogy megiramottatok itt az egyenes elején, itt meg belassultok, hát ennek sok értelme van amúgy. Ez egy gépi safety car van egyébként? Aha. Persze. Ja, akkor én mindent értek. A három futam voltak, Peti. De miért nincs valami izé? Hát jó, én nem látom, hogy nem LMH vagyok első helyen. Jó, de hát kírja, ha kírja ezt a formációs lapot, akkor... Ne passz már fel Ádámot itt a felvezető hát körön, faszom! Hát játékot, idegesítsél már. Na, szar a fizika, az a lényeg. Tök jó lesz itt már kettő embert ledobott felvezetőn. Igen? Aha. Na ne szabba is most eltűnt. Állítottam itt a dolgokat. Csak 6 pont van a vágásra. Ó, te fiú. Na figyelni kell. Amúgy. 6 ponton hagyták a vágást. Az alapbeállítása. Hát alap esetben nem gyűjtöd össze. Hát majd figyelni kell. Csak abban reménykedem, hogy el tudunk húzni, aztán csak egymással el leszünk, nem kell velük foglalkozni. Hát a gyorsabb vagy nálam, úgyhogy... Én nem megelégednék a második helyen, aláírnám. Már most. Még az így elég. Lehet ez a 13 látható autó kevés volt. Hát én mögöttem most téged látlak, meg még kettőt. Hát én előbb őket se láttam, mikor egy kicsit ráközelítettem. Az FPS-em az már csak 60. Mindjárt megnézem, mennyi. Nekem tartja beállított 72-t, úgyhogy... Mindig nekem is 90 volt. Mindegy, amíg a 60 marad, addig szarok rá. Nekem amúgy egy részen akad be, de az minden körbe a játék, ott a Porsche kanyarokba. Amikor jössz ki belőlük, ott minden körbe beakad. Nekem a játék, nem tudom miért. De ugyanabban a kanyarban minden körbe. Ezt nekem nem csinálta. De időmérő minden körbe, felvezetőbe is. Amíg megéri átrakni safety car, mondjuk nem, mert nem tudunk annyit spórolni körönként. Hát én most abba megyek. Mert eddig fogyasztottam 1,8-at. Mondjuk lehet vissza tudunk spórolni annyit amúgy. Mondjuk elvileg 99 liter, hogy van, az 14 kör. Jól számolom, telibe igazából. Hát, hogyha héttel elosztod. Hát úgy tettem. Úgyhogy az 98 liter a 14x7, ha jól számolok. Az, ja. Hát igazából spórolni úgy nagyon nem érdemes. Hát az, akkor 13-at megyünk szerintem aztán. Az, hogy most 1-2 litert besporolunk, az nem baj mondjuk, hogy legyen egy kis plusz. A végétől félek, hogy jöjjön ki a matek.
inkább túltankoljuk, ez kész legrosszabb esetben. Ja. Ha lassan már lehet megíteni a gumit, azt mondod? Tér az valamit amúgy? Szerintem semmit. Olyan műtét kapok, mert ezek olyan balfazok, hogy... Leveszem a TC-t nullára. Tizedik hely lelassult, megelőztem, mert nem tudom hol van most hirtelen. De elvileg leveszi a büntetéseket rajt nem után. Nullás engem... TC-vel se pörök ki a kerék amúgy. Ő is versenyez, nem? Hát is versenyez, hogy veszi? Ahhoz rendszer. Egyszer DTM-ben én is megelőztem valakit már valahogy felvezetőn, és azért megbüntetett, de utána le is vette a játék automatikusan. De azért figyelj oda, csak mondom, hogy elvileg le kéne vennie. Na mindegy. De a gumimelegítés nem jött össze, nem látta senki. A nullás TC-vel sem tudtam kipörgetni így 70-ről a hátsó gumikat. Hát olyan hosszú az első, hogy... Igen, nagyon hosszú. Hát ezek a magyar fiúk. Én 130 körül van szerintem az első fokozat. Na, majd egymás... most felteszem rész üzemmódra amúgy. De egymásra azért figyeljünk majd. Oh. Szar helye lesz az öt szerintem. Hát igen, Spába ugye a kanyar közepén kaptam, hát meg az utolsó kanyarba, az nagyon rossz volt. Igen, itt is már, most már bekészítem a kettes fokozatot. Na sok sikert, srácok, amire. Hajrá. Motormódot ne felejtsétek. Egy kicsit lemaradok inkább, hogy legyen helyem. Na én is csinálok helyet. Jó, lemaradtak többiek. Kell az a szélárnyékod. Kicsit hozott rajtam a fiú. Így, az csak stop and go. De most vesz ide. Ja, de nem is kapottam úgy, jól hallottam? Nem. Ja, te nem kaptál jó. Végül. Minden oké, Ádám. Ilyen nevet ki kéne kapcsolom, mert a táblát nem látom tőle. Amennyivel jobb.
már leszakadtak, amúgy tartani kell ezt a tempót nyugodtan. Próbálok azért életet hagyni a gumikba, így az elején. Nekem a 99 a gumi. Ezt mentünk 98, egy kört lassan. Most már 98. Az ennyire most visszajött egy picit itt az utolsó részen az Astonos. Hát ezt totál elfékeztem. Visszavegy egy kicsit, hogy legyen szélárnyékod? Nem kell. Mert nem kéne spórolni annyira a gumival amúgy, hogyha ennyire tartja a tempót a keményeken. Aztán lehet, hogy ő nem azokon van, nem tudom, csak valaki volt ott keményen, ezt tuti. Az is lehet, hogy ő izében, vagy Qualification Engine-be. Hát akkor felcsapom én is az egyenesekben. Az van, hogy az a hülye tekerőn van a DFGT-n, ami bugos. Na, nekem már plusz-minuszom. Nem tudom olyan jól állítgatni, mint kéne. Thank you.
sikánoknál hoz vissza sokan. Hát én minden körbe elrontom. Sőt, track limits. Mennyit kaptál érte? 0.25-öt, szerencsére. Akkor jó. Belül vagy kívül? Belül. Annyira elvettem a gázt, hogy túl jól kanyarodott. Hát előző körbe adtam neki 2 másodpercet. Hát én nem bírok leszakadni. Hát ez a kurva 30 kilón állam. Egyenesben is a számláló az... az fele tekerődik. Vett figyelembe, hogy kérdés, hogy neki mennyire kell maxon nyomnia ez a tempóz, meg mi mennyire nyomjuk maxon. Egész felet kaptam. Úgyhogy amúgy nem hagytam el a fejemet. Belül? Ha itt belül, ebben a jobbosban. Na azért könnyebb büntet. De miért, hogyha a fehér vonalon belül maradok? Hát lehet nem voltál belül. Belül voltam. Én túl lassítottam és direkt figyeltem, hogy ne húzzam rá hamar. Látod, milyen gumim vannak amúgy? Én nem, Ádám. Meg kellett volna nézni még a rajtrácsoló lépésemet. De hát alapján ez 54-es kör lett volna. 54-9. Na neki is vágott köre volt. Van címhabod vagy nincs? Nekem nincs. Eléggé csúszkálok. Pereira 57-0. Ez nagyon lassú. Hát, főben messze van. Nekem tapad amúgy. Még nem is nyomom fullon.
Neked ez a 30 kiló, az már sok. Hát én próbálom nyomni, amennyire tudom. Csak az médiumozik, de van körülöttem ilyen szoftos ember is. Ki médiumozik? Sokan. Többség. Ja, többség, azt hittem valami, hogy csenevet mondta. És a Jones mögöttünk öt látod amúgy, hogy odáig nem látsz el? Már nem látja. Vágj már át egy kanyar, please. De szerintem ő lesz az, aki hardozik. Vagy a Pereira. Akkor viszont biztos, hogy kész tintezik ahogy. Hát de végére meg annyira elkopik nekik, hogy... Azért nem hardoznék csak. Lesznek lekörözések. Már. Akik kiestek, gondolom az elején. Hát 5 perc 13-as kört van. Szerintem az baleset. Az is lehet. Hú, meg laggol, mint a kurva élet. És én a Porsche kanyar közepén fogom utolérni amúgy. Hú, vigyázz, nagyon laggol. De bazd meg a kurva anyádat! Bocsánat. Felébe belehúzz elém. Nyomorodsz. Buktam el egy másodpercet. Igen. Jó, hogy nem estem ki. Imádom az ilyet. De nem csak balfasz valaki, de még laggol is. Lesz még egy, majd ő még messze van. Ezért az egy másodpercet megizzadtam. Ennyi van ebbe az autóba most tőlem. Grand 57-3. Az kemény gumi. Vagy a Johnson. Hát rajtad múlik, hogy fölraksz-e keményed két szintre. Bepróbálod. Én nem, de én sem akarom. Jó, az a közepes. Gond ezzel. Nekem bal elő mások 83-ban. Nekem 89. Mind a két első gumi. Nekem 83-86. Az összes gumi 89 igazából nálam. Nekem a jobb hátsó 91. Az elejét nyűzött nagyon. Csak a szokásos. Pedig még vigyázok is. Az, hogy nem tudom terelni a első kereket, annyira instabil a hátulja. Magától penyarodik.
3 szekra van mögöttem. Indianapolis utáni balos hányasba veszed? Változó, most 2-esbe vettem, előző körbe 1-esbe. Ja, és elkezdtem rászakni, hogy egyszer így egyszer. Attól függ, hogy adja ki. Ha lecsúszok, akkor 1-esbe. Első sikert még egyszer nem vettem be jól. Jó. Még egy bünti. Vigyázzon ki ezzel a tetőrúzsa. Én mondtam, ez a 6 az nagyon kevés ilyen hosszú időre. Nem sokan fognak kapni egyébként, úgyhogy ezzel is nyerhetünk, ha pályán belül maradunk. Most már is megtanultam, hogy vigyázzok rá. Az az egy kanyar van, ami... És nem áll meg, nézd meg. Az előbb amúgy 700-at gyorsabb voltam, mint én. A Porsche kanyarokat megnyomtam. Jones meg 57-0. Ferrari 56-7. A Ferrari beindult. Már folynak a kemények. Vagy lágyakon vannak? Az is lesz lágyakon vannak. Nekem mindegy, legyen egy box kiállásnyi előnyünk, amíg kiállunk. Hány litered van? 56,2. Nekem is.
Már egy egész ponton van a vágásba. Nekem a feleket osztogatja a játék. De alig vágod át és izé. Lentem nem fogom megúszni pont bünti nélkül. Hát figyelj, de ne azon múljon. Szerintem senki nem fogja megúszni, úgyhogy... ...6.2,5 órára ezen a pályán. P1-be se lesz több. De gyökér nem enged el egyenesbe. Hát majd a kanyarba. Belülke fék az miatt. Nem, jó. A hármat csak már kerékcserédőn kívül. Ő a kategória 7. Nekem még nem. Na, neked is 1-2 másodperc. Hú, majdnem eldobtam kijáratot. Azt hiszem, hogy utolérnek a hiperkárosok. De mázzink lesz akkor majd a Porsche után csak. Hát nézzük a tükörbe mindig, hogy mikor ennyire vannak. Ez hihetetlen amúgy. Atya úristen, na jó, nem mondok semmit inkább. Világi balfasz. Ezt majd a streambe visszanézed, mit csinált. Beraktam a túlélő mód címkét amúgy a streambe, esküszöm. Komolyan mondom, őrület amúgy. Megint buktam egy másodpercet ezzel. Mire áthúztad? Utolsó sikán előtt belassított előttem és... Hát én nem gondoltam, hogy el fog engedni. De a legkülyébb helyet választotta, ahol nem számítana rá az ember. Körülbelül messze voltam amúgy. Nem tudom, miért nem lehetett két sikánt szépen bevesz, és utána az egyenesbe. Én
ennél sose csinálnék. Az ennek a prototípusok. Hogy építsek ki, előntő minden körbe egy másodpercet bukok. Lássuk a lekörözöttek miatt. Ők hol a hiperkár, akik szintén idióták. Ha megelőzzek, azt eldobják előtted az autót, mindegyik körülbelül. Legjobb helyen fog megint utolérni. Inkább óvatosabb vagyok. Én pont beszopom a Porsche-be, hogy nézem. Hát innen a poliszba beraktam mellém nekem is, tehát nem tudtam ideálisan bevenni. Hát nem volt azzal gondom úgy. Ajjaj, megpördült valaki. És persze, gyere vissza elém, hát ez atya isten már megint. Komolyan mondom, mindjárt kilépek. Ezt azért nem. Szarom, hogy tilos villogni, most már mindenkire rá fogok villogni. Ezzel MH-t dobta mögöttem. Én mondtam, amúgy utolérnek és így eldobják. Vigyázni kell. Thank you.
Hát az is nagyon szarul jött ki, de most nem az ő hibájuk. Tényleg nem vagyok mérges, ez benne van például. Gumik már nem az igazik hátul a Porsche-ba. Sehol se. Smarda villog, mint az állat, erre eldobja, miután megelőz. Legény admin fiú. De van a szabályzatban a villogjá. Nem olvast. Ja. Nem olvastam, ő írt, ami. Ja. Megelőzés eldobja izé. Hiperkár. És hát megmentette, de... Innél fékezte a gumiait, az fix. Akkor a füst volt, hogy azért hittem azt, hogy eldobta. Akkor ez rázod a kormány, kicsit elfékeztem a gumit. Mögöttem 6-ra van a Jones. Nem 14-re. A Royak is már, Royak pont 19-re van most tőlem. Semmi hátsótapadás nincs. Szarok a gumiaimmal. Pedig alig koptak, 63% kerül. Nekem átsó tengelye van, csak bajom. Tojásokból lépkedve kell menni. Annyira nincs alapvetően átsó tengelye kocsinak. Hopp, egy elfékezés. Fékezted el? Ja, az árna, vagy itt ebbe a... Nem, szóval ez nem tudom melyik kanal. Az árnás talán, ja. Én úgy látom, hogy most ezen kívül még három körünk lesz. Tehát harmadik kör végén kell bejönni. Ja. Valaki a boxban van, ha jól látom. LMH.
73 a gumi, de... Nem éri meg a dupla szintezés. Szerintem se. Eldobnánk az autót, nem éri meg. Én legalábbis tutik. Ja, ez a tádán, nagyon csöndben vagy. Kösz a kérdést. 14-dik amúgy. Volt egy forgatjunk. Én ebből nem hallottam semmit. Süket vagy. Ez sem. Na, azt, hogy süket vagyok, de halk vagy most valamilyen. Megpördült, azt mondta, én hallottam. Ja. Igazából szarrá tört a kocsi, de... vezetőtő. Szerintem javítás, nem lesz olyan egy perc, hogy ilyenek. Másfél óra, mi? Sok idő. 1.42. Még egy óra sem ment. Hát itt a formáiről nagyon le fogok maradni. Á, pont időbe végzünk. Pont nap lesz. Jó, megelőzött kb. Az összes LMH, kiálltak boxba, most kezdődik előről. Ha, mondjuk mi is jövünk nem sokára, hát nem érnek utol megint.
7,6-ra van mögöttem, 7,2. Jones. Hipercar vonat Porsche kanyarogótól érnek, az király lesz. Nem azt mondom, nem nyertem egy nagyot. De megoldottuk. Alatt Porsche kanyarokban 3 hipercar ment el mellettem. Kívül belül. Ebbe a körbe box, ugye? Ja, bocs, csak most rajtam vannak. Nem van, majd tudjak a múzeumban szerencsére. Szóval nem kör végén box. Azt tanultam, hogy levágnak a kanyarokat, hogy nem veszi el. Kicsire már... Kibírná a dupla stintet, de kurva szartam pól lenne szerintem. Én eldobnám, az fixen. Na most is már rossz tempóval relatív. Jones 56-3, ajaj. Hogy nem lágyon van a Jones. Ez a kemény. Ő a hardos. Mindjárt kiderül. Maradok a médiumon. Nem kockáztatok semmivel. Kikéltem a pitet is. Mint a pattog a hipercar előttem, hogy átment a rázón. Közepes 99 liter, ugye? Mm-hmm.
írhat már játék a várató javítási időt. Nem tudom, javítsak-e. Hát, ha nem húz meg semmi, akkor nem lehet, hogy tempó nincs meg azért. Háj, bazen nem bírtátok ki. Vesztettem megint egy 3-4 tizedet legalább. Boss bejárat előtt. Van arra, figyelj. Remélem nem egy helyen vagyunk, baszki. Hát nekem is ott körül van a nyíl, ahol beálltál. Szerintem előtted vagyok közvetlen. Ó, baszki. Ugyanott van. Nem el. Ugyanott van. Nem férsz be, az meg... Á, nem férek be. Hátulról kicsit. Basz meg, Peti, bocs. Mindegy. Hát, basz meg, faszok, azok, van. Azok mások is. Mások már is látod, ott is kínlódik. Azért pedig gondoltam, hogy oldalasan állok be, de mondom, csak nincs egy helyem. Vagyis hát igazából előtted van, de most nem akarok kelezve beállni előtted. Álljál, menjél, baszki, nem áll. Hát... Nem tudom, hogy beveszi-e. Bevette így, de bazgi, neked lesz szar. Na, de kurva sokat tehát be kellett volna állnod egyből. Na, írtam, azt hittem, hogy egy helyen vagyunk. Na, elcsesztem, mindig. Valamelyik nem cserélt. Ah, baszki, bocs, hogy előre álltam nagyon. Te írtam, azt hittem, hogy egy helyen vagyunk. Utána néztem, hogy... Vagy egy fél autóval előtted, hogyha betokálni keresztül. Hát itt most kurva sok idő elment. Még ez az enyémbe is picit belelógtál, és azért nem. Azért hirtelen azt hittem, hogy egy helyen vagyunk. Én meg attól féltem, hogy egy helyen leszünk, és mondom, kicsit előrébb állok. Ez pont az volt a rossz, igen. Bocs, nem volt szándékos, inkább jó akarat volt, csak... Nem előztek meg, nem? Vagy de? Én nem tudom. Hát hol a Jones? Hány szek volt a boxhozok? Nem emlékeztek? Tényleg, hol a Jones? Ó, bazdnek, ezek mentek még egy kört. Hogy a picsába? Mennyi volt a bosszatok? Emlékeztek? Szekre. Hú, 50, 50, 52. Ott körül, igen. Nekem 55 volt a javításra együtt, jó, akkor jó. Szikszalag. Fú, de csúszkál amúgy. Igen, amúgy, de kurvára, el ne cseszem azzal. Bonádi nem cserélt kereket, megettem, az fix. Hát, ami kideg csúszkálni is fog. Egyvenre vagy, Bence, az igen. Azt ki, Peti, bocs, ne ragudj. Na, nem a te hibád, hát most. Én is szarul láttam írt, azt hittem egy helyen vagyunk. Tudod, hogy hátról úgy tűnt. Jobb lett volna kicsit. Előrébb álltál, így úgy tűnt, nagyon egy helyen vagyunk, én azt hittem hirtelen. Aztán láttam, hogy ott még lehet beveszi, hogyha keresztbe beállok, és bevette szerencsére mondjuk.
De láttam másoknál is ez volt. Jobb lett volna, kicsit közelebb vagyunk, aztán látjuk, hogy egy helyre rak akkor. Hát, most már mindegy. Mindegy, úgyis nekem ez a futam az volt a cél, hogy lemenjen a 30 kilóm. Ami lehet így se fog. Sávú is előttem dobja. Én ezzel futam, csak nyerhetek, úgyhogy. Nem cseréltek kereket. Jones itt van előttem egyből. Hát akkor ő lehet, hogy meg fog előzni a végéig is. Hú, bazd, majdnem eldobtam a jobb törésbe, azt a kurva. Ja, hardon van a srác. Most elvileg rohadt lassú lesz. És ez az elméletem. Na meglátjuk. De még nem túlzottan az. És előztem a második sikán. Nem is védelkezett, tudja ő is, hogy... Lehet, ha csak következő nézse cserél, akkor viszont... Érdekes lehet. Ez elképzelhetetlennek tartom. Szerintem végére ők a lágyjal fognak jönni. Lehet. Valamilyen nagyon csúszkál most a pár. Fasza volt. Alig vagyok gyorsabb bolygó, mint igazából semmivel. Én még lassabb vagyok kb. Mondjuk most teli tankon vagyunk, az is igaz. De ha nem állna minden körbe előttem keresztben nyomoronc, akkor nem buknék időt. Most is előttem forog majd az a Porsche-ba. Én elém csak besorolnak a lekörözöttek általában ott. Úgyhogy féket nyomnak. Egyenesen elmentem a Ford sikámba. Jones boxba. Szerintem ő kapott egy áthajtásost.
Pályavágásért lehet? Vagy gyorshajtás? Jó, hát akkor igazából... Mindjárt megnézem, hagyadik vagyok. Mégis így is előttem van a Jones. Kategória 6-dik vagy. Hát de le fogod vadászni pikpak szerintem. Lehet, hogy hűl a pálya, azért érezzük rosszabbnak. Hát, nem elképzelhetetlen, nem figyeltem a hőmérsékleteket igazából. Innen 10 szekre van a Jones tőlem. Mögötte megpörült a hiperkár. Végtávon eldobta. Amúgy elképesztő mennyit hibázok itt az emberek. Aha, nagyon durva. Még több hiperkárt láttam most már hibázni. A GT-ből is láttam. És ezek még csak azok, amiket mi látunk. Tehát yeah. A pálya többi részén mi lehet. Azt nézem, gyorsabb tempót mész, mint én most. Hát most tövig nyomom olyan szinten, amilyen szinten nem is létezik. Volt pár tiszta köröm. Hát nagyon zavar ez a box utcai dolog. De ne zavarjon, nem te tehetsz róla. Én nem haragszok egyáltalán. Csak pont azzal basztam ki veled, hogy jót akartam, hogy beférj meg én, azt előttem vagy. Én is reagáltam volna okosabban. Nem unalmas a verseny, lesz megelőzni. ...54-8, egyénileg jobb. Akkor bemelegedtek a gumik. Geci, és odébb lök a kanyarba, ez a szerencsétlen. Így, 54-8, ja. Bonardi 58 hetet ment. 4 másodperc kopott gumikat. Te mennyit mentél? Gyorsabb voltál, mi? 54-9. Az én mentem. Buktam másfelet a hypercar miatt, tök jó. Jó, itt keresztbe állt egy autó. Amúgy marha hosszú féktávjaik vannak nekik.
Ne dobd előttem, úristen. Azt hittem eldobja. Nagyon pattognak amúgy, hogy a rázóra rámennek, és még sokáig ott szilálnak így lefel. Szétnéztem, jó. De mindenki, úgyhogy nem hiszem, hogy a beállítás az olyan az autó. Nem tudni túl élvezetesnek amúgy így látva ezt a pattogást. Nem is vennék Hypercar-ra. Hát az hibáznak ennyit, mennyire elpattog nekik aztán. A bike lesz is milyen érzékeny, baszki. Igen. Hát még Pereira is kap tőlem körönként. Azt se tudja. Egy hármat szerintem. Hát még Jonesnek a 4,6-ra van ő körönként. Két szeket buk kb, úgyhogy nem olyan szar a tempójának. Ó, baszki. Elfékeztem totál. Nagyon szarok a fény, viszont alig látom a pályát. Na, remélem látom a forcsikámból, amit nem láttam. Visszaveszem a TC-t, mert ez nem játék és mese. Inkább elengedtem, de... Majdnem belém jött. Nem kellett volna elengedtem. Tudtam vele más felett. Inkább óvatosabb vagyok, úgy vagyok vele, hogy... A Jones az izé... Ja, hát most mondjuk most buktam azért, húzott el megint 5 szekre. Nem fogom utolérni lehet. Hogy nem ufó vagy. Nem, most teljesen benéztem ezt a kanyart. Tudtam még egy másfél másodpercet. Nem állt meg egyszerűen az autó. Abszolút nem. Ugyanott fékeztem. Túl, melegettek. Nem tudom, az előbb se állt el, most se. Mondjuk jég idegek a fékek, nem tudom, lehet azért. Nem tudom, ez hogy lehet.
rajta nem lenne a fékhatás. Elszálltak volna a fékek. Ebben a körben már 3,3-mal lassabb vagyok. Nagyon lassú tempót megyek. A Jones gyorsabb nálam konkrétan. Nem így fog az ő. Hát így 58-as időket megyek, így nem biztos. Ez se lesz jobb. Hát utolsó etapra lágyjal kéne mennem. Elszőt egyenesbe érjük utal, engem meg full első szektorba. Nagyon megnyúltak a féktávjaim, azt vettem észre. Nagyon korán kell fékeznem. Ráhúzzak egy kört. Igen? És ez... jó? Ja, hogy miattam, hogy izé? Hát azért is. Na mondjuk olyan messze vagy, hogy igazából már nem is kell rám gondolni. A boxnál szerintem. Hát 40 MP. Hát addigra lesz több is. Rá nem minden. Hát meg most hova nyomjam, így is adok egy körönként kettőt. Meg mindjárt nekiállnak csatázni Pereira, meg Bonardi. Igen. Meg Rojek is odaérje. Nekem az csak jó lenne, mert lenne esélyem. Ja, felérhetsz rájuk amúgy simán. Azban nem olyan közeledek hozzájuk amúgy. Ugyanannyira vagyok, mint a kiálláskor tőlük. Szép piros hipercar, valami Ferrari lenne.
kör az ott is be fog menni előttem a Porsche kanyarokba. Ott fogok végig menni előtte és mögötte. Egy 25. Hát az őrület amúgy. Hol képesek elengedni az embert. Az éven befékez. Mindjárt pont utolérem az éven befékező sovarot, azt hiszem az jó. Az jó. Sporulós tempóba is adtam nekik megint kettőt. Nem volt jó ötlet az a gumicsire, vagy a dupla stint nekik. Nem mennek olyan szar tempót, amúgy nem bírom utolérni. Nem áll meg. Nem, egyszerűen átvágtam megint teljesen a sikánt egyenesen. Semmi fékhatás nincs néha, nem tudom. Nem is picit fékezem el. Olyan érzés, mint a 20 méterrel. Közöm nincs a kanyar. Nekem eddig minden jó. Nem tudom, én fékekkel nagyon szenvedek. Most is, nem, nincs fékem, hogy mi a szar. De nekem nincsen fékem. Vagy kezd elkopni, vagy nem tudom mi van. Mindkét sikámba át húztam. Hát én fékezek máshogy. Próbáld óvatosabban. Hát jó, csak nem érem utol. Már megint négyre van. Hát jó, de úgy séred utol, mindig elbaszod. Nem, elmögöttem neki álltak itt hárman csatázni, ők is buknak már. A idegesítő nem lassabb nálam, szinte semmivel. A öreg kemény gumin. Nem tudom, hogy csinálja, amúgy én már 80% gumionál úgy csúszkálok, alig bírom vezetni. De meg ilyen öreg kemény gumikon érted ilyen tempót, a jobbat, mint én. Szerintem nálad az van most, hogy túl erőltetőd. Limits. Nem kaptam semmit. Nem tudom mi van a tempommal, nagyon gyászos köröket megyek. Borzasztóan. Olyan, mintha nem ugyanazt az autót vezetném, mint az első etapon. De nem ír sérülést. Nekem is megint elvettem. 1.50-nél vagyok.
Mindig nagy esélyed van, mert ez a Pereira, Royek, Bonardi 3-as, sőt Bonardival az élet nagyon visszalassul. Időmérőn kapnak egy másodpercet, itt versenyen meg kemény gumin becsicskítják az embert, hát mi ez? Na jó, qualification motormódba fel, aztán innentől úgy megyek. Úgy is látom, hogy az üzemanyag az milyen fog kijönni. Hú, ez a kutka mekkora egy világi balfasz. Bokron, árkon keresztül. Milyen fékerővel mész amúgy? Kilencvenöt? Fékerőelosztás. Ami benne volt, ez a... 51.8? Nem, 51.5. 51.5 volt benne. Én is kábot körül. Én hálítom picit lejjebb. Sokat hoztam rajta a pár kanyar alatt. Mi feltettem a motormódot. Kb. Két szekkel vagyok jobb körön, mint az előző. Ura, életre keltek a fékek. Mit villogsz? Hát látlak. Látom, Jones elfagyott. Vagy csak érzi a nyomás, mert hibázgat. Harminc kilóval nem lesz könnyű. Neki is van 10 legalább. Ezt jobban csinálta meg. Kutka három kör óta minden körbe boxban van, és mindig visszaelősz. Hát csak azért csinálja. Hogy baszogasson. Elmondtassa, hogy első helyezettet megelőzte. Azt már nem mondja el mivel. Ezt itt mesél az unokáknak. Az meg kell legyen.
Ám húz elfele. Nyúlik. Végére nem kellett elítanunk, az fix. Na csak mennyi? Most próbálok matekozni fejbe, de... Ne, és mindjárt nekihállok. Mennyi esztint? 50 perc? Kb. Ó, az 51, jó. Rosszul jött ki. Én 37 perc körül fogok kijönni. Akkor nem bírom megelőzni. Vétvük a seggébe egy tizedre. Akkor lesz még 10 soha. Köröm után, 10 körre kell tankolni végig. Levette a motort, ezt tuti. Most azért megyek el mellett ilyen könnyen. Na megvan az előzés. Faszom. Hát elvileg 70 literre körbeérünk a végén. De még megyek pár kört, hogy tisztuljon jobban. Elkezdeni spórolni, lehet, hogy még egy plusz egy kört tudnék menni. Nem tudom, hát megérje. Inkább ne. A box miatt inkább ne. Ja. Na, akkor neked sikerülni fog? Aha. Oké. Droják a második, 28-ra van tőle, mit sem spórolok ezerre. Bonardi 32-re van, ő van előtted. Uh-huh. 9,1-re. Na, sokat hoztam rajtuk most, elcsatáztak. Ja, olyan 36 percnél fogok én kijönni. Ő nem vette el. 36 perc, az 10 kör. Ja. Egy 70 literrel csak körbeérünk már. Azért rakok rá plusz egy kört, akkor 77. Ezen kívül 3-at vagyok, ha jól számolom, akkor te meg 4-et, ugye? Uh-huh. Ezt most nem tudom kiszámolni fejbe, hogy mennyi liter kéne. Hát 11-12 köreket tankolnod. 77-84 liter. Hogyha 7-et fogyasztasz körönként. 7,2-t fogyasztok körönként. Hát én most az előbb mentem ilyen 6,7-eset is. Jó, mondjuk motormód maxon. A Royak meg begyorsult, bazd meg, ő hoz rajtam most. De rácséban is fogyasztok 7 fölött, úgyhogy... Akkor csapjál bele 90-et, vagy 86-ot. Hát akkor lassan lehet teli tankkal kéne. Thank you.
egy liter hián el tudnék menni még egy körre. De nem fogok akkor. Igazából mindegy. Ha nagyon akarsz, akkor nem, menjél úgy, csak. És nem sem fogok spórolni, mert úgyis elég lesz, úgyhogy felesleges lenne. El kell húznom John Storm, most az a lényeg, amennyire csak lehet. És Indiana Jones. Ha megkaptam Viktor Orbánt, akkor ő kapja meg az Indiana Jones-t. Vagy a Davy Jones-t. A Royak meghozott voltam egy másodpercet most. Hát mit evett az? Na jó, mész, följöhetsz a dobogón harmadiknak. Nem tudom, most elkaptam a fonalat, úgy érzem. Nagy kármentés lenne. Kár, hogy itt 2-3 körbe szét voltam esve teljesen. 58-59-es körök. Még új gumi jobban csúszkáltam, mint most. Lehet amúgy nekik van igazuk, hogy hátgumi, és akkor kapott gumin jobb menni. Hát most már később állat. Tényleg ki gondolta volna, hogy az új gumi ilyen hulladék, jobban csúszik. Kellett, hogy 5 körmér összeszedtem rajtuk magam. Ádám, te veled Mizu? Microphone activated. Ja. Oké, nyugodtan. 11. meg azt 10. itt van előttem 3 szekre. Hú, akkor hajrá! Izgi lesz a vége. Ez a jelne dob. Itt van előttem 5-re a Bonardi amúgy már. Olyan jó, hogy most van pár tiszta köröm. Nincsen lekörözés végre. És jöttem egy 55-6-ot, úgyhogy 6 egész hetet fogyasztottam. Kutka meg inboxba, ez hülye. Valaki szóljon már, hogy kicsit többet tankoljon, nem? Vagy hogy nem arra van a jó út. Ja, az iszi rövidebb. Mondjuk... lehet rövidebb amúgy. Csak nem gyorsabb. 60-nal. Látok, a GPS azt mutatja, hogy arra rövidebb, aztán bemegy. Mint ma, amikor mentünk kerekekért. Valami erdőbe földúton akart vinni a GPS, mondom, anyád. Már hogy rövidebb volt, tudod. No, hát minket már vitt, nem létező útra is. De ilyen traktornyomok voltak, meg erdő közepén, mondom, tudod, mikor megyek én időből. De már nem vagy messze Pereirától, meg Bonarditól. Három egész hét. Let's go hunting.
mennyire lemaradunk rajtról. Rip. Komagozba beteszem a mobilomon a M4-et. Ennek kurd azért. Hát... majd meglátjuk. Remélem egyenesbe rajtolnak, ennyit mondok. Na 35... Én vagyok egyenesbe. 35-kor jár le az óra nálunk. Hát akkor nem kicsit valadunk le. Szarnék rá amúgy, de a tegnapi kvali után kíváncsi lennék azért a versenyre. Jó, nem lesz olyan rossz, mert azért érte Verstappen is hátulról jön, Leclerc is szerintem ja, hátulról most... jön, Hamilton is hátulról jön. Annyira nem köt le, de azért meg szoktam nézni Forma 1-et mindig. Legalább lesz előzés. Ja. Jó, amíg Verstappen esetében fix kikerülés lesz. Az összes. Hát legalább az is előzés. Izgalmas legyen ez a lény. Hamiltonnak is néztem tanap a telemetriáját, az egyes kanyarba púrt el az egész időt Russellhez képest. Valószínűleg gumiai nem voltak még melegek, amit mondott is az interjúban. De neki is meg lett volna tempója Q3-hoz. Utoljára engedte ki a csapat, az feltorlódott. Időgumival kezdte a kört. Már panaszkodott is, azt hallottam. Igen. Nyilván a haterek írták a komment szekcióban, hogy jaj, mindig van mire fogni, de tényleg izei az volt. Látszik, hogy az első szektorba kapott mindent, utána visszahoztam ugye a hátrányát. Hozott vissza. Nekem se szívem csücske, ami jutom, már mint versenyző, elismerem, mint ember, más, mindegy is. De ami megy a kommentekbe, az szállalmas amúgy. Ha, az, de Verstappennel kapcsolatban is, hogy olyan van, azzal szemben is szállalmas, ami megy. Tehát mint ember nekem úgy Verstappen se jön be annyira, hogy nem szimpatikus, meg Hamilton se, de mint versenyző mind a kettő egy kurva nagy tehetség, tehát minden időt egyik legjobbjai. És az akkor kommentben meg ölik egymást az idióták. Ez semmi értelme. Régen kommentelgettem, de mostanában leszoktam róla. Hát nem tud nekik megmagyarázni. Ez ugyanaz, mint hogy Mick Schumacher is jobb, mint Hülkenberg. Tehát, hogy... szerintem nem. Hülkenberg a teljesebb pilóta, az fix. Na, az egyértelmű. Minden autóban jó. Hamar megszokja az autót, egyértelmű, hogy tehetséges Hülkenberg is. Na mindegy, csak azt akartam ki azért, hogy nem tudod, nem tudod nekik megmagyarázni egyszerűen. Ja, az úgy van, ahogy ők mondják, hülye a Hamilton, hülye a Verstappen, hülye a Steiner, hülye a Weber, mindenki, ők tudják. Ötétedik befele? Elég gyorsan. Így mint az a szürkület, jobban látom ja. A pályát. Már itt van előttem kettőre, most nézem a Ferrari-ra. Ja. Boráryt meg előzted? Vagy mi volt? Vajtam most boxba. Szerintem neki volt egy áthajtásosa, mert adtam neki én is 13-at, vagy hogy. Mikor jössz a boxba? Ja, 4 perc hetet ment. Neked nem kellett volna már boxba jönnöd? Nem. Ja, hülye vagyok a pont, ez meg még egy, te jössz a kör végén. Igen, igen. Már felcseréltem magunkat. Én jövök ebbe a körbe, igen. Nem mennék ilyen kíméletesen, most tudnék menni egyénileg jobbat amúgy. Na akkor mennyi valahogy most litert egy... kapja, rakjak, azt kéne kiszámolnom. Rakjak egy hát körre kevesebbet, perc, mint a 40 fúta. Percnél lesz az óra, mikor kijössz, és le is vágtam a pályát, kurva jó. Akkor mindjárt kiszámolom én fejbe. Na akkor 40 percnél lesz, számolj 4 perces körökkel. Ez 10 kör plusz 1. 11, szer 7, már 80-nal körbe kéne érned. Á, szerintem rakok 85-öt. Nem, inkább az a biztos. A 84-et. Ja, ja. Nem akarom ezen úszni el véletlenül se. Jó is, hogy ebbe a körbe jövök, mert pont itt van előttem már a... izé. Nem tart föl. Igen, mondjuk most már kicsit kezd feltartani, már nagyon közel vagyok.
Na úgyis ő egy kérre később jön, elé tudsz vágni. Hát reméljük az új gumi működni fog most. Hát... És kérem a boxot. Tankolok szerintem 77-et, 78. Ez 11 kör, az bőven elég nekem is. Ötöt fogok tenni. Kész. Most az a múli. Hát inkább legyen benne több, mint kevesebb. Igen. Hát ne felejt csak kijönni a végén. Hát sok értem, hogy ott a hiperkáros more. Vegyem a csücske szívét. Box, box, speed confirm. Igen. Nem szerint óvatos voltam. Ugye elfékeztem itt a boxba járatnál, de úgy se kell ez a gumi már. Na, akkor hadd szóljon az utolsó etap. Hajrá a dobogóvé. Hú, szünet. Nem négyet be kéne hoznom amúgy. Siess, mert gyors box van. Na, nem 50 szed. Nem 51-et ír. Ismétlés még látjuk, pont fog látni fogjuk szerintem. Mi? A rajt ismétlését pont látjuk. Meg ami körözöttek bedobni. Na, behoztam. Á, ő se ért hozzá. Facebook kommentek, ha jobban megmondják. Ez így van. Na, let's go. Júj, egy vágás kapásból kivezetőn. Na, vigyázz a gumikkal. Fél pont. Most kéne elé vágni. Faszom, én tankolok. 77 litert, 76-ot. Most qualification módban megnyomom ezt a kört. Hát nekem nem perejre 40-re van, úgyhogy. Száj. Vaj, Bonardi mögöttem van. Jön is boxba jött? De nem jött boxba, vagy mi? Örülj neki. Van. Mennyit tankoltál? 85? Én 85-öt tankoltam. 76 elég lesz. De te javaslod. Te javaslatodra. Faszra lesz, hogy neketten célért megállunk, mint annó a Toyota. Ja, nem. Vissza is vettem inkább Rácséra. Jó, még sikán jönni, az a második, jó. Igen, itt jelzi a tábla is, ugye. Mi le lehet vágni a sikánokat? Ezt én tudom korábban. Majdnem becsúsztam.
75-öt rakok, még van benne 1,72. Akkor 74-et. Hibás? 47? Ja, nekem 51 volt, mert többet raktam. De várjam. Én többet raktam, mert 86 literem van most. Hát mert volt a tankodba. Ja, a basszus, ezt tudom, akkor lejjebb. Azt mondom, igen, volt, hogy 6 liter. Mindegy, nem ezen múlni. Na mindegy. Perej rá, mint még egy kör. Nem tudtam, hogy hozzá tankolja, nem realizáltam. Hát perej rá, meg fog edőzni Fishbowl. Jó, tudom Ádám, tudom, mert évek óta így van, stb. Ott a plusz jel, igen. Amúgy nekem évekig nem volt ott, csak mondom, csak egy vonal volt. Egy függőleges vonal évekig. Most már tényleg ott a plusz. Éppen Perez interjúját hallgathatjuk. Csúsztak a gumik? Elején? Picit igen, de talán jobb a helyzet. Próbálják nem cserélt kereket, már itt van 10-re mögöttem. ...32-re tőled. Az a... izé... Várjál, ki van előttem. A kutka végre kilépett. Ez az. Ideje volt. Már mi mit csinált? Nem tudom, itt a múzeumban sárga volt, de kilépett, mire odaértem. Nyomom, de nem tudom, hogy kell lenyomnom. Hát nyomjad, mert 32-re van előttem, te meg 41-re mögöttem. Ez másfél perc, nem Projekt. Másfél perc. Nem, a Pereira. Ja. Én most nem tudom, már ki ellen csatázok, de... Kb. Mindenki ellen szeretem, aki előttem van. Sokat hozok rajtuk. Szerintem. Na, eddig más felett. Most két féktáv alatt hoztam én is rajta annyit. Veled meg ugyanannyi a távolság. Sőt, még te is hoztál rajtam egy picit. Hát a telefont el hátra fogom dobni az ágyra, mert el fogja terelni a figyelmem. Ez egy jó ötlet. Kijavítom az ablakon, ez kész. A szél árnyék rögtön nem áll meg az autó. Hát most sokat buktam. Szoftoznak így hárman, fasza lesz, utolérnek. Na, elkopik nekik. Hát pedig én is gondolkodtam, a szofton lehet nem kopik el, hogyha óvatosan tudnak bánni vele.
Szerintem az a bajnokság, Peti. Pereira, most Box Jones elment még egy kör. Nyomom neki, mint az atom. Annyira, hogy folyamatosan hibázgatok. Ez az, ez egyik megvan. Megvan a másik is? Megvan Pereira. Másik is megvan, fú, épp vagy. Na, rolják meg 30-ra van tőled. Most viszont nyomni kell. A snap overstear, azt a rohadt. Már nem itt volt a világ vége nekem. Na, rohja 57-85. Eldobni nem kéne. Már rodeó, amit csinálok a rázókövekkel. Viszont 8-ra van a rojek tőlem. Ez nem elég, mi kéne pár szek. Nem lesz annyi kör. Hát egy laza 4-est hozná rá, ha minden körbe utoléred. De nem, az már volt kint, és úgy van ennyire. Csak nem cserélt most kereket. Ja, én azt hittem, hogy ő... Hát 26-ra volt tőlem, aztán amikor visszakijöttem már csak 10-re. Elment a szép piros-sárga hiperkár. Jones is meg lesz szerintem, most boxol. Meg is van.
okos vagyok, mint a gyerek a szoftó. Ennyi. Fogadj erre. Nem hibáztatok, ma úgy háromra itt van mögöttem mindenki. Egy hiba és instant két hely bukó. Csipegetik a tizedeket mögöttem, ez kemény lesz. Lehet lágyon vannak. Ezek közel ennek, mint az állat. Izzasztó 20 perc lesz. Á, mentem volna egy leggyorsabb kört, és ez a gyökér elbassza. Három autó távolságból be akar vetődni a forsikámba. Vannak ilyenek? Miért ízzatok, hogy tartsam a 2,6-ot? Hagyja az Isten, hogy lágyon legyenek. Ha nem, akkor lesznek gondok.
Úristen! Mi történt? Az Indianapolis felé az autó full sötétbe a pályaszén, és semmit nem láttam belőle. Fú. Vigyázz, veszetem, te is még utoléred, mert fordítsz el. Baszki. Nem kéne ezek a hibák. Nem jött, fogom elbukni. Tudtam 4/10-et. Egyszerűen gyorsabbak. Fog nekik kopni, nyugi. Hát de attól függ, milyen gumi van. Ha lágyon lennének, nem izgulnék. Fel kéne vennem a qualification, nem tudom, elég lesz az üzem, mondjuk 57 literem van. Nekem 48, úgyhogy bőven. Akkor felveszem az üzemanyagot. Nekem meg 52. Akkor nem izgulok. Akkor együtt szopunk, hogyha én is szopok. Ja. 28 perc elég. Igen? Aha. Ezt mondtattad volna korábban is. 1,5-re vannak. Rögtön egyénileg jobbat jövök. 54-9. Nem maradtak. Elveszem a kedvüket az üldözéstől. Már 2,7. 2,6 megint. Több nézem már az órát, mint a utat. Nagy csávó volt. Jövünk a második egyenesbe, körülöttünk az égvilágon senki. Már mögöttem van, már megy ki mellém, hogy előzzön-e, de csak villog egyet. Vagy négyet, ugye? Mondom. Ez egyértelmű. Ott már minek? Á, akkor is villog, akkor megelőzött. Nekem olyan is volt. Full egyenesbe elmegy mellettem, az villog utána. De gondolom, lehet csak megköszönni, hogy nem csináltál semmit az egyenesbe. Az lehet, hogy inkább megköszönni somul. Rajek kurva jól bírja, baszki. Amit motorvédelemből a nyomá leváltásaimba úgy váltanék lefele. Nagyon necces lesz a vége. A kettőre van megint.
Indianapolisba kaptam 3 tizedet. Pedig egész jól vettem be. Ezek hogy csinálják a kanyart? Nulla, azt a kurva. Így te fiú. Áh, baszki, falasztam. Áh, keresztbe pasul megyek már. Erre álltam, hogy szakítod le lassan. Bonardi ez, aki még tartja. Egyéni legjobbakat megyek, de 54-9-75-55-1. Szerintem soft, de csak elfogy neki, baszki. És nem vagyok sokat a köreimben, az fix. Kivéve a hibák. Ne. Ó, az a rohadék első sikán. Tudom megint, hogy 4 tizedet itt. Már sok a hiba, az a baj. Amúgy meg lehetne. Akkor tartsunk rádió csöndet, de futam végig. Oké. Okay. Hát úgy megy.
Ferreira kilépett. Mi történt? Orségba kóricált valami. Még ez is kettő kör. Izzasztó, de meg lesz szerintem. Hát elfogyott a lágy. Benne van. Azon volt. Mérő lenne. Mögöttem történt valami, mert 15-re van Jones. Eldobta? Izé? De Bonardival van valami akkor. Igen. Eltűnt mögöm teljesen. Igen, ma 26-ra van. Túlerőltette. Hú. Már csak elmegy még egyre a Hypercar az első helyem. Vagy visszalassít. Atyagagy, de bazd meg! De mi a francért a Ford Chicánnak a közepén kell elengedni? Ez bevett szokás itt?
Most már figyelni fogok. Az elsőt megcsinálja, és a másodikban lelassít az íven. És ez a másodjára. Szerintem lehet ugyanaz, lehet az ugyanaz autó az, volt nem? Amúgy. Szerintem amúgy igen. De miért nem csinálok meg a másodikat is, ha már beszorulok mögé? Annyira váratlan. Nem tudom. Nekem nagyon váratlan, hogy ott elenged. Jó, hogy nem öklelem fel. Folyik rólam a víz mindenhol, baszki. Hát rólam is. Jó, nincs mögöttem izé. Vonár, de most... Hú. Ezzel buktam egy izét, egy másodpercet. Szerintem ugye ő közepesen van, mert jó tempója van még most is azért. De mi történt? Mi történt? Lehet áthajtásosa volt, vagy elrontotta, vagy mi? Bonaldinak? Az még meg lehet? Ő megint bejött? Hát nem, csak hogy eltűnt mögülöd. Most már 40-re van 15-ről, vagy 13-ról, aha. Vagy várjál, Lel Jones néztem, az a 13. Nem tudom, mi történt vele. Fó, de jó lenne, nem menne még egy körre. Egy kicsit nagyobb púzusom. Melyik mögötted messze van, nem a rojek? Hát nem, azért csak benn lennék már célba. Ja, hát azt érted. Érted, mert ki tudja mi lesz. Na, érted, nem akarom kimondani bármi történhet. Igen. Inkább... Még egy kis pont. Mondjuk két ponttal megúszom, úgy néz ki. Visszalassított, mert hozok rajta. Ez a vége. Hol van, hogy a Forma 1? Szomorú. Na nézem, nincs piros zászló, úgyhogy sem izgalom. Uha! Indianapolisba sárga zászló. Sárga vége. Hiperkáros dobtál ott. Vége beért. Te is be fogsz most érni? Aha. Akkor ez a vége itt. Hanyadik leszek? 3? 4? 3. 3. Jöttem, már beértél, Ádám? Dehogy is. Megtakarod. Ja? Ah, baszki, nem hiszem. Hát GG, megnyerted a utamot. Megnyerted a 30 kilót körközött utána. Igen, rokra. Végre. Nem baszki. Rajtam lesz. El se hiszem. Nem volt semmi futó. F1-ben mindenki ott volt. Igen. Nagyjából. Ha! Jó van. Juhú! Get in there, Bence. Get in there, mindenki. Baszki. És a felhangosítom az F1-ben, te. De beértél már, Ádám? Nem. Na, te még mész el, Ádám? Megy a tévé, mellettem. Jössz közös képre, Peti. Hol vagy, nem látod? Itt a... Tetrerúzsba vagy ilyet. Ja, akkor még mennem kell egy kicsit. Nekem is megvállaltok. Tudom, azt leszelök. Indiből megyek ki. Hát ezzel nem fogunk Donátokat csinálni. Ajj, hol vagy? Ja, itt vagy. Mind. Várjuk be Ádámot is. Hát, kurva jó.
Izé, nehogy kikapcsol vagy, de a fényszórod meg kizár. Williamsnél első száncsere. Nagy ott mentéte is amúgy, Graz. Hát, köszi. Hók vagytok. Ott itt minden. Vagy a többiek szarok. Hát Peti, bazzeg, hogy ezt hogy csináltad meg amúgy? Előbb kapcsolsz be, ezt másodiknak. Hát szétestem, futtam közepén teljesen. Hát mázd itt, hogy a perejre elbaszt, úgyhogy bajnokságban egy-kettőben vagyunk. Csak nem tudom, ki van elő. Mindegy, is az lényeg, hogy mi. Kell nekem az a 30 kiló. Hát, mert inkább elviszem most Monzára. Mi? Verstappen nem tud előzni, meg Leclerc mögött van DRS vonatban, úgyhogy... Most értem be, mindjárt megyek. Ezért spoilerezve, mert én izé M4 élőből nézem az interneten a F1-et, az meg késésben van. Izgalmas. Mindjárt lesz itt a rajtismétlés, az igazság odaérek hozzátok. Verstappen a célegyenesben két autót előzött egyszerre. Jó. Leclercet meg a izé Magnussent, akit megelőzött egyszerre. Atya úristen. Hol vagy Ádám? Most jövök, itt vagyok. Kramá. Hol vagytok, tehát az úszba? Második egyenes. Miért ment ezek annyira sokáig el? A 60-nál megyünk. 50-nel görülünk. Nem megyom a limitálatosan, nyomom a gázt. Át fogja dobni a szerzem, de ott érek titeket. Az lehet. Tegeszik vagyunk. Hát akkor álljunk meg, hát most. Nem tudom, rállósávban, úgy is van. Gyere, gyere versenytempóba. Ez előzgés, végre előzgethetsz. Már 10 szekre hajtok. Úgy fogod érezni magad, mint a Red Bull Miami-ba. Na most nézik a hajtot. Most még... Na, ismétlik. Igen? Várj, én egy perc késésben vagyok ugye a... Akkor neked jó. Faszok, azt hittem kiütsz. Hányadik lettél? 9. Na, grat, szép. És megállunk, vagy csak így megyünk egymás mellett limiterrel? Mondanám, hogy körzőzök, de nem tudok ezzel úgyhogy. Hát így közöttünk nem is próbál. Hát alig kopott valamit a gumim. Még van 84% hátul. Nekem is 86-tól elől 75, úgyhogy azért nyomtam neki. Na, sima rajt volt, hogy nézem. Nem maradtunk le sok mindenről. Ajj, ne előttem! Jaj! Jaj! Az idei csapat kassa. Martin-t visszakérem a papírjék kaparót. Remélt a rajtát ismétlik, na mit csinált? Előzött vagy összetört? Azt nézem. Ííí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